lekapcsol a teljes budai várnegyed, lekapcsol a Nemzeti Színház, lekapcsol a MIPA, lekapcsol a Lánchíd, a Gresham Palota. Idén 10. alkalommal rendezzük meg a Föld óráját globális szinten. Ez a kezdeményezés ugye 2007-ben indult Ausztráliában, a WWF kezdeményezésével, és egy év után már is számos egyéb ország is csatlakozni kívánt, így lett globális akció ebből az egyszeri alkalomból. Az eredeti ötlet az, hogy 60 perces sötétséggel szombat este jelezzük azt, hogy nekünk számít a bolygó jövője, és megteszünk minden kisebb lépést azért, hogy a klímaváltozás hatásait csökkentsük. Idén 10. évéhez érkezett hát a Földórája, és ennek megfelelően egy picit változott is a tematika, hiszen mostanra azért számok terén mindenképpen elértük, azt gondolom, a plafont, ha lehet így mondani. Tehát a tavalyi évben 172 ország csatlakozott a kezdeményezéshez, és több mint 2,3 milliárd ember, ami azt jelenti, hogy számszerűsítve ez a legnagyobb globális önkéntes akció jelenleg. Ami viszont fontos, hogy a minőségi változásokra tevődött át az évek alatt a hangsúly, tehát azt szeretnénk, hogyha a számok helyett minél inkább a valódi változások kapnának helyet. Tehát az a kérdés, hogy mindenki a saját életében mit tud tenni azért, hogy valóban a klímaváltozás csökkentésének az útján elinduljunk. Idén is azt kérjük igazság szerint minden szereplőtől, vállalatoktól, egyénektől egyaránt, hogy valódi változásokban gondolkodjanak. Nagyon fontos, hogy egyénként a szokásos tippek mellett, amiket el szoktunk mondani, tehát az energia és vízfelhasználás fogyasztása, amelyet a mindennapokban meg tudunk tenni. Emellett azért mindannyian rendelkezünk egy nagy körrel, egy ismeretségi körrel, így ezt is fel tudjuk használni. Tehát az, hogy például valaki a saját social media oldalán megosztja, hogy ő a Föld óráján mit tesz, azzal önmagában egy picit viszi tovább ennek a változásnak a szellemiségét. Úgyhogy mi szerettük volna az online teret is egy picit jobban kihasználni, ezért az embereket is arra kérjük, hogy tegyék ezt meg. De ezen kívül indítottunk a Binnovatívval együtt egy közös gondolkodást, egy virtuális ötletelést, amely kifejezetten a vizeink problémájára keresi a megoldást. A földoraja.hu weboldalon ennek részletei is elérhetőek. This Earth Hour. This Earth Hour. Shine a light on climate action. Join us. Change climate change. Change climate change. Change climate change. At earthhour.org. 19th March. At 8:30 p.m. Természetesen a valódi változások mellett azért van egy központi lekapcsoló esemény, ami tényleg az ünneplésért van. Idén ennek a MIPA ad otthont. Nagyon komoly eredmény a számunkra, hogy a Nemzeti Filharmonikus Zenekar csatlakozott a Föld órájához, és Kocsi Zoltán vezényletével az aznap esti koncertjüket a Föld órájának dedikálják, ami azt jelenti, hogy a lekapcsoláskor a zongora szóló ráadás szám, az gyakorlatilag csak zongora fényekkel fog történni, és egyébként csökkentett módban történik. Emellett a MIPA-ban délután 5 órától várjuk az érdeklődőket nagyon sok programmal. A Főkert jogoltából, árvácskákból kirakjuk a 60-as logót, ami ugye a 60 percet szimbolizálja. Gyertyákat gyújtunk szintén az árvácskák mellett. A WWF élő Duna turnéja is jelen lesz. A Varázslatos Magyarország jogoltából fotókiállítással is várjuk szeretettel a látogatókat. Előtte pedig 3 órától a Lourdi moziban egy jótékonysági vetítésre lehet jelentkezni, amely csak regisztrációhoz kötött. Szintén a részletek a földoraja.hu weboldalon megtalálhatóak.